Bukarestben, Románia fővárosában járunk 1989 végén. Nicolae Ceausescu utolsó beszédét látjuk az állami televízió közvetítésében. Hirtelen olyasmi történik, ami eddig soha. A diktátorba az emberek belefolytják a szót. Ceausescu elmenekül, az ország határai megnyílnak, az országban elkezdődik valami új. A világ figyelme Románia fele fordul. Rengeteg tévétársaság érkezik Bukarestbe. A riporterek bejárják az országot, bejutnak az árvaházakba és gyerekotthonokba is, és megdöbbentő képeket készítenek az ott talált állapotokról. Különösen egy Máramaros-szigeti intézményben készülnek felkavaró képek. Már a hely neve is sokkoló. Institutul Copiilor Nerecuperabili, vagyis a menthetetlen gyerekek intézete. Ráadásul a borzalmas körülmények között élő gyerekek többsége nem is árva. A szüleik egyszerűen elhagyták őket. Több oka van annak, hogy miért. A Ceausescu rendszerben tilos volt az abortusz, nem lehetett legálisan fogamzásgátlókhoz jutni, ugyanakkor a 80-as évek végén komoly hiány volt élelemből és sok minden másból. Sok esetben viszont a szülők egyszerűen nem akarták felnevelni a valamilyen fogyatékossággal született gyereket. A döbbenetes képek hatására szolidaritási hullám indult Nyugat-Európából és Észak-Amerikából. Gyermektelen szülők ezrei indultak útnak, hogy örökbe fogadjanak a romániai árvákból. Az átmenet zűrzavarában nagyon könnyű volt elintézni a papírokat. 1-2 hét alatt már indulhattak is haza az új családtaggal. A világ nagy televízióiban is bemutatott gyerekotthonok hamar kiürülnek, de az elképesztő kereslet megtalálta a kínálatot. Ügyvédek, szociális segítők győzködték a szegény falvakban élő, zömükben roma családokat, hogy számos gyerekükből adjanak örökbe párat. Nem egy esetben pénzzel, műszaki eszközzel adtak nyomatékot az ajánlatuknak, és a hatósági ügyintézést is fel tudta gyorsítani néhány márka vagy dollár. Valódi gyermekpiac indult be. Korabeli sajtóbeszámolók szerint a bukaresti Intercontinental Hotel termeiben gyakorlatilag árulták a gyerekeket az ott megszálló külföldi pároknak. Nehéz pontos számot mondani arról, hogy hány gyerek került ki az országból. Hivatalos adatok csak a 90-es évek második feléből vannak. 1994 és 1999 között 10.585 gyerek ügyében hoztak a bukaresti hatóságok pozitív döntést nemzetközi örökbefogadásra, de a nagy hullám már az évtized első felében lezajlott. Hosszas kutatás után a követségeken nyilvántartott adatok alapján kaptunk számokat, de a lista korán sem teljes. Németországba például a 90-es évek elején vízum nélkül lehetett elvinni a romániai kisgyerekeket. Egyes becslések szerint legalább 50 000 gyereket adtak örökbe nyugatra az ország uniós csatlakozásának tárgyalásáig, amikor a folyamat európai nyomásra leállt. Az Európai Unióban mi származási örökbeadó országnak számítunk, és ez azért inkább a keleti blokkra jellemző. Hollandiában évi 20 örökbeadás van, Svédországban 2-3, hogy azért az mondjuk a társadalmi, szociális berendezkedését tükrözi egy országnak, az az ország szégyene, hogyha nagyszámú örökbeadás van, akár nemzetközi, akár belföldi. Úgyhogy ez mindenképpen egy veszteség és szégyen, igen, azt gondolom, mert hogy örökbefogadottnak lenni tetejébe a személyes szintre megyünk le, azért az hiába jobb anyagi körülmények között él, de az egy esetleg, de hogy az nem egy könnyű identitástörténet, az egy életre szóló feladat ezzel megbékélni. A skót felföld fővárosában, Invernessben járunk, a Loch Ness partján. Az alig 50 000 lelkes városkában évente sok ezer turista jön, hát ha sikerül megpillantania a tóban lakozó szörnyet.
Ebbe a városba jár be naponta dolgozni George Anderson is. A 21 éves fiatalember Székelyföldön született, László Zsolt néven. Őt is, mint meg annyi társát Romániából külföldiek fogadták örökbe. Műszak után vele együtt térünk haza az alig 2000-es lakosságú Eventon faluba. A fiú tehetséges fotós, és egy ideje a képeit régi nevén László Zsoltként jegyzi. A szülei soha nem tagadták el előtte azt, hogy ők nem a vér szerinti családja. A fiú 18 éves korában kezdett kutakodni a romániai rokonok iránt. A közösségi oldal segítségével sikerült nyomra bukkannia, és most arra készül, hogy ellátogat Székelyföldre felfedezni a gyökereket. Az útra vele tart nevelőanyja is. Megmutatjuk nekik a vér szerint édesanyja által küldött üzenetet, amit mi rögzítettünk pár nappal korábban. Angol felirattal, hiszen már nincs közös nyelv a vér szerinti család és a Skóciában felnőtt fiú között. Ő a kórházba maradt, és onnan vitték le Csíkszentmártonba, az anya otthonba, nem is a gyermek otthonba, és onnan kitették családhoz, de én jártam oda, és még a kezembe volt, 1,5 éves korában. És amikor a tanástól kértük a férjemmel a papírt, akkor mikor mentünk utána, már a gyerek mondta az idősasszony, akinél volt a gyerek, hogy maga mi egyezett belé ebbe, milyen anya maga odaadta a gyerekét. Mindig azt hittem, hogy nem él. Mindig azt hittem, hogy ő nem él. Nagyon sokat veszekedtünk a férjemmel, hát csak annyit akartam, hogy kinek a beleegyezésével volt a gyerek elvéve. Ő mindig tagadta, hogy nem tudja. Választ akartam valahonnan. Nem, senki semmit nem tudott a gyermekről. Én nem voltam itthon, amikor a kislány ugye kiabált, hogy anyuka, gyere be, mert úgy lehet László Zsolt van az interneten. Nem hiszem én ezt, hogy László Zsolt ilyen nincs, ő nem él, ő nincs, nem létezik. És amikor tényleg László Zsolt volt, írtas, láttam a képét, mert hasonlít a lányra. Én bele voltam abban a nyuguba, hogy csak ő lehet. Csak a Jóisten hozza haza, csak annyit akarok, hogy lásson meg. Az anyuka is izgul. 2 évtizeddel ezelőtt járt legutóbb Romániában. A sajtóból, a televízióból láttuk, hogy mi a helyzet Romániában. Vannak barátaink, akik onnan fogadtak örökbe gyereket. Először azért mentünk az országba, hogy segélyt vigyünk. Az első látogatás 1994-ben volt, összesen 3-szor jártunk ott. Arra emlékszem, hogy Bukarest nagyon szürke és sötét volt. Ijesztő volt a vonat is, egészen új élmény nekünk. Árvaházakat látogattunk, és Csíkszentmártonban megtaláltuk George-ot, aki akkor 7 hónapos volt. 2,5 évet tartott, amíg haza tudtuk hozni, mert a brit hatóságok meg akartak győződni arról, hogy jó helyre kerül. Minden héten meglátogattak és kérdezősködtek. Nem volt nehéz, mert igazán akartuk a gyereket. Megkérdeztük Pamelát, miért támogatja a fiát abban, hogy ő megtalálja a vér szerinti gyökereit. Természetes, hogy támogatom. Mindenkinek tudnia kell, hol vannak a gyökerei. Ő mindig tudta, hogy örökbe fogadtuk, és hogy Romániában született. Ez soha nem volt titok. George nagyon izgul, de ugyanakkor kíváncsi a gyökereire. 10 éves korom óta próbálom megtalálni a rokonságomat. Facebookon, interneten, vagy éppen nézegetve az eredeti örökbefogadási papírokat. Sikertelenül.
mert nagyon sok hasonló nevű embert találtam Hargita megyében. Azért fontos ez nekem, hogy kapcsolódhassak hozzájuk. Nehéz volt itt barátkoznom, talán azért, mert nem tudtam valójában ki vagyok. A munkahelyemen voltam, amikor édesanyám szólt, hogy megtalálták a Facebookon a vérszerinti családomat. Kezdetben nem éreztem semmi különöset, de lassan-lassan egyre izgatottabb lettem. Nem várok válaszokat a találkozástól, csak egy ölelésre, egy érintésre van szükségem, hogy lássam őket. Izgatott vagyok, de nem ideges. Nagyon rejtélyes ez az egész, és nem tudom, mi vár rám. Egy nagyon visszatérő motívum, hogy repülök a szélben, vagy szállok a szélben, mint a hulló falevél. Tehát ez a genealógiai lánc, ez az evolúciósan valahova tartozunk, az emberiséghez tartozunk mindannyian, hogy ez nekik valahogy megszakad. Ők hova tartoznak, ha nem ismerik azokat, hát Ádám Éváig vissza lehet menni, és akkor mindannyian rokonok vagyunk, de hogy azért általában mindannyiunkat ez a közelebbi genetikai hovatartozás nyugtat meg. Szállok a szélben, mint a hulló falevél, a fa, az élet fája, ez is ugye egy nagyon ősi szimbólum, hogy a származás megismerés ebben a történetben, még a szakmában is egy ilyen kifejezést kapott, hogy a gyökérkeresés, gyökér nélkül kidől a fa. Egy londoni repülőtéren várunk átszállásra, és ide érkezik Írországból az a hölgy, aki segített megtalálni a vérszerinti családot. Ileana Băiescu egy Írországban élő román óvónő, aki saját örökbefogadott testvéreit kezdte keresni a közösségi oldalon, és annyi hasonló tartalmú üzenetet kapott, hogy létrehozott egy saját Facebook oldalt a Romániából örökbeadott gyerekek számára. Az oldal segítségével eddig több százan találták meg a rokonaikat, és az élő keresések száma is ezres nagyságrendű. Már 6000 követőnk van a Facebook oldalunkon. Januárra azt tervezem, hogy meg lesz a 200 családegyesítés. Akkor leszünk 3 évesek. Most már nagyon sok kérés érkezik romániai családoktól is, akik meg szeretnék találni az örökbeadott gyereket. Ez jóval nehezebb, alig 3-4 megoldott esetünk van. Nem lehet tudni, hogy hívják most az örökbefogadott gyereket, és így nehéz a keresés. Az is probléma, ha a gyerek még nincs kész arra, hogy találkozzon a családdal. Ilyenkor ők megijednek és visszalépnek. Én örökbeadott testvéremet kerestem eredetileg, ezért hoztam létre az oldalt. Az ő megtalálása volt a 69. sikeres eset. 25 év keresés után találtam meg őt. A szüleim 6 testvérem adták örökbe, végül mindenkit megtaláltam. Ha minden információ rendelkezésre áll, gyorsan mennek a dolgok. Ha keveset tudsz az ügyről, évekig eltarthat, mert a román hatóságok nem adnak információt az örökbeadásról, még az érintettnek sem. Naponta 3-4 órát foglalkozom ezzel a kérdéssel. Van 2 önkéntesem is, aki segít. Miután megtaláljuk a családot, még sok időt kell foglalkozni velük, mert nincs közös nyelv, amelyen beszéljenek egymással. Tanácsokat adunk, hogyan kezeljék az érzelmeket, felkészítjük őket a várható traumákra. A vérszerinti családok sokszor rossz körülmények között élnek. Nagyszerű élmény ebben részt venni, de nagyon sok vele a munka.
Elég sok nemzetközi örökbefogadásban, bonyolításában vettem pszichológusként részt. Amikor maga az örökbefogadás zajlik, nagyon sokszor nem újszülött gyerekekről, hanem nagyobbacska gyerekekről van szó itt Magyarországon például, mert úgy kerülnek külföldre innen Magyarországról gyerekek, hogy itt nem találnak nekik örökbefogadó szülőt, csak olyan gyereket lehet nemzetközi örökbefogadásba örökbeadni, és ennek az egyik oka sokszor a gyerekek életkora, tehát nagyon sokszor iskolás gyerekek mennek Olaszországba, Norvégiába, más országokba örökbefogadókhoz, nagyon szervezett, kontrollált körülmények között. Itt Magyarországon, tehát az állam ebben abszolút benne van, utánkövetés van, ott engedéllyel rendelkező szervezeteken keresztül lehet csak hatóság által alkalmassá nyilvánított örökbefogadók, és én azt tapasztalom, itt a történet itt az szokott lenni, hogy 6 hetet töltenek Magyarországon, hogy még az iskoláskorú gyerekeknél sem okoz ez igazán nagy gondot a barátkozás során. Amikor meg kikerülnek abba a nyelvi környezetbe, nagyon-nagyon hamar akklimatizálódnak, és hát sajnos az van, hogy ezt is ebben specializálódott pszichológusok munkájából olvastam, hogy 11 év alatt más nyelvi környezetbe kerülő gyerekek teljesen elfelejtik az anyanyelvüket, afölött már meg tud őrződni. Itt már Bukarestben járunk, egy Amerikából hazatérő lányra és párjára várok. Hello. Hi, Lucas. Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome to me. A repülőtérről Csíkszentdomokosra tartunk egy vallásos roma családhoz megismerni a lány vér szerinti szüleit. Izgatott vagyok, hogy végre itt lehetek, találkozhatok mindenkivel, és láthatom őket. 30-at töltöttem idén, és elkezdtem azon gondolkodni, ki is vagyok valójában. Többet akarok tudni a gyökereimről, ezért kezdtem keresgélni tavaly. Amikor megtaláltam a családomat, tudtam, hogy el kell jönnöm ide. Ebben az esetben is tolmácsolni kell, mert nincs közös nyelv a szülők és az örökbeadott gyerek között. Jó napot, édesapám, azt mondja. He's your father. Örül, hogy találkozunk. Nagyon örül, hogy találkoztok. Mama. Annyi miutka, miutka. Mondja, hogy a testvéreim. Szeretem testvéreim. These are your brothers. Hello. Üdvözleteteket. Name? Hogy hívnak? Gabor. Téged hogy hívnak? One and a half year. Ez amikor a... God bless your family. Megérkeztünk a Székelyföldön élő családhoz, mindkét oldalon nehezen találják a szavakat. Aztán előkerülnek a régi képek, és az segít oldani a kínos csöndet. A lány láthatóan örül annak, amikor rokonai megajándékozzák egy színes szoknyával. Beautiful, they are saying.
Mochi, Facebook. Te vagy a Facebookon, ugye? A testvéremnek a fiú. He's on the Facebook. Yeah. He's your cousin. Polly's your workhorse. Or family. Ez mind egy család. Ki a feleséged? She's driving to herd them. Itt autóval járnak a pásztorok? Látod ezt, drágám? The shepherds are herding the sheep and then the cows. That's beautiful. You see their sheepdog back there? The sheepdog. Autós pásztor és a tehene. Ez gyönyörű. Láttad a pásztorkutyát a végén? Wow. That's very, very, very pretty. Ez gyönyörű. Itt minden gyönyörű. I know they think that. Tudom, azt gondolják, ez túl egyszerű, de mi imádjuk. Így dekoráljuk a házunkat is, szeretjük az egyszerű, de szép dolgokat. Nincs benne semmi szégyelnivaló. Itt minden gyönyörű. Elmegyünk Marossévízre, az egykori gyerek otthon épületéhez, ahol a kislány élete első 3 évét töltötte. Kiderül, a szülei azért mondtak le róla, mert nyúlszája volt, és ezt akkor nem tudták megfelelően műteni az országban. Beengednek az épületbe, ahol feltörnek a régi emlékek. Nagyon sok gyerek van, akinek nagyon fontos a kulturális identitásáról többet tudni, mint amennyit sajnos ezek a nemzetközi örökbefogadások lehetővé tesznek, mert azért elkerülnek egy-egy településre, csak egy-egy gyerek van ott, tehát azért nem fognak egy magyar, úgymond iskolát, vasárnapi iskolát ezeknek a gyerekeknek létrehozni, úgyhogy csak a szülőkön múlik, hogy mennyire segítik a gyereket abba, hogy többet tudjon meg a származási családja kultúrájáról, de találkoztam egy olyan 13 éves kisfiúval egy évvel ezelőtt Olaszországban, aki hát szerintem annyit tudott Magyarországról, mint itt egy érettségiző középiskolás, mert nagyon érdekelte minden, ami Magyarországgal, a földrajzával, történetével kapcsolatos, mert így tudta ezt a kettős identitást megélni, és azt gondolom, hogy ebben segíteni kellene ezeket a gyerekeket, mert azért nem mindenki találja meg a vérszerinti családját, és ez is egy valahova tartozás, ez is a múlt, ez is az ő identitásának a része. Ez még szerintem most a szervezett örökbefogadásokban sem annyira valósul meg, talán majd a jövő.
Térjünk vissza George Anderson, vagyis László Zsolt történetéhez. Velük éppen Székelyudvarhely rőzetelakára tartunk, hogy találkozzon édesanyjával. Virágot is vásárolunk a régóta várt pillanatra. Először van egy ilyen nagy öröm az egymásra találásban, nagyon sokszor bocsánatkérés a vér szerinti szülő részéről, de ebben a felnőtt örökbefogadott csoportban, amit több mint 10 éve a Mózeskosár Egyesületben vezetek, azt tapasztaltuk, hogy nem tudnak utána igazán mit kezdeni egymással. Eleinte egy kicsit gyakrabban találkozgatnak, vagy ha nagy a távolság, akkor e-mail, levélváltás van, de hogy 1-2 éven belül teljesen ellaposodik ez a kapcsolat, hiszen teljesen más szociokulturális körülmények között élő családokról van általában szó, a gondolkodásuk teljesen más, úgyhogy nem lehet azt a 18-20 akárhány évet bepoltolni. A következő napra az édesapa megkeresése van betervezve, aki pásztor a Hargitán. Elfogy alólunk az út, a terepjárót is le kell tenni, gyalog megyünk tovább. Megtaláljuk a házat, ahol az édesapa él, de ő kint van a legelőn az állatokkal. Amíg őt várjuk, egy egészen másfajta élet részletei bomlanak ki a külföldi vendégek előtt. Well, whatever you do, make sure you flush the toilets. Fia, hogy vagy? Édes, igen. Igen, örvendek, hogy látlak élve. Szeretlek. Édes. Annak örvendek, hogy látlak élve, fiam. Erre nem gondoltam soha életemben. You can still do. You can do. Azt mondja, hogy tud segíteni magának, ha gondolja, itt egy fiatal munkaerő. A jó munkahely a kezében van. Jobb, mint ha teröngetni a birkát, mint én. Itt aluszok, jó, hogy... Isten. Jó, hogy van, jó bunda van, ilyen nem fázok. Te fiam. Mondja, hogy így a meleget refogja a gúnyával, és akkor nem fáj. És akkor
to the city. Oh, I think so he's going to get changed. Beautiful. And here comes the ashes. The ashes comes the side. Yeah, that is very good. Ide figyelj! Az okni nekem nem lábbali, vagy nem tetszik. Kétszer te jobban főzi a lábamat, mint a Uzi. Nincsen bor meg. Megtanult volna minden hitmánságot, csak akkor a juhászság, a pásztorság, a börtön, jobb így. Hál' Istennek, hogy így van. Sajnáltam szegény gyermeket, csörökké volt az eszemben, csak annyi ugye, hogy a nagy gond, amikor 23 évre lássa meg az ember a saját született gyermeket. Mondjuk a valóságot. Nagy gond. Drága jó Istennek legyen hála. Egy biztos, hogy az életet ők adták. Akármi is történt utána, akármilyen esetleg rossz döntést hoztak azzal, hogy örökbe adták a gyereket, de az életet tőlük kapta, az életre való jogosultságot tőlük kapta, és ezt el kellene ismerni minden örökbefogadó szülőnek. Ha ők nem lennének, akkor nekik meg nem lehetne gyermekük. Ő Isidore Raquel. Őt is Amerikába adták örökbe a filmünk elején látott borzalmas Máramarosszigeti árvaházból. Felnőttként egy időre visszaköltözött Romániába, ahol egy brit segélyszervezet munkatársaként segít sorstársainak, hogy megtalálják vérszerinti szüleiket. Ezek a találkozások nem mindig sikerülnek tökéletesre. I wanted to talk about the fact that so many Romanians are looking for their birth families, and when you come to Romania to meet. Arról szeretnék beszélni, hogy sok egykori romániai keresi a vérszerinti családját. Amikor idejönnek, nem mindig olyan boldog a találkozás, mint ahogyan azt elképzelik. Sok váratlan esemény lehet, akkor szomorúak is. Amikor idejössz és találkozol velük, nem azt találod meg, amire igazán vágysz. Az első pár nap lehet, hogy jól sikerült, és sok szeretetet kapsz tőlük, de amikor megszűnik a varázs, ők visszakerülnek arra a szintre, mint amikor örökbe adtak téged. Sokan beleesnek abba a hibába, hogy azt hiszik, ez az igazi családjuk, és úgy is kezelik őket, mintha soha nem dobták volna el őket maguktól. Hidd nekem, ez így nem jó. Tudom, sokan ide is akarnak költözni és velük együtt élni. Az igazat mondom, ez nem jó ötlet. Én azért tudok itt élni, mert ide köt a munkám az angol non-profit szervezettel, és szeretem csinálni. Enélkül nem tudnék itt lenni. Itt már Csíkszentmártonban járunk. Itt volt az a gyerek otthon, ahol Zsolt életének első hónapjait töltötte. You remember something? Nothing. Semmi. Nothing's coming back to me. Nem emlékszem semmire. Megtaláltuk a ma már nyugdíjas igazgatónőt is. Tulajdonképpen ebbe a két kórterembe lehetett Zsolt akkor, most már annyira nem emlékszem. Elhagyott gyerek volt, otthon nem voltak meg a megfelelő feltételek, valószínű, hogy a szülők hazavigyék, és az egész dossziéja arról szólt, az egészségügyi állapotáról főleg.
mert akkor úgy működtünk, mint a kórháznak egy külső részlege. És egyszer látogatta meg az apuka, egyetlen egyszer, nem az édesanyja, az édesapja. Tehát az anyuka itt volt, nagyon sokáig a másik gyerekével, és egyszer nem kérdezett meg bennünket, hogy mi van Zsolttal. Csak most hirtelen jutottak neki eszébe ilyen sztorik. Nem csak anyagilag segítették a csecsemő otthont, mert ugye úgy minden irányból, a világ minden tájáról kaptuk a segítséget, hanem speciálisan a gyerekeken akartak segíteni, és ennek egyik módja az volt, hogy azokat a gyerekeket, akik örökbe adhatónak nyilvánítottak, azokat elvitték örökbe. De akkor minket az motivált, hogy ki ebből a gyerek csecsemő otthonból, és mindenképpen családot a gyerekeknek, ha kapnak egy érzelmi, egy erkölcsi, egy anyagi biztonságot, és úgymond családban nőhetnek fel. De a szülőknek megvolt a lehetősége, mert meg voltak idézve a törvényszékre, amikor a gyerekeket elhagyó gyerekeknek nyilvánították, és örökbeadóknak, vagy örökbeadhatóknak, és akkor se jelentek meg. Olyan nem volt, hogy valakinek valamelyik szülő óhaja vagy kérése ellenére a gyereket örökbe adták volna. Ilyen nem történt. Boldog pillanat, amikor így szembesül az ember azzal a csecsemővel, akit 3 hónapos korától majdnem 3 évig ugye a szemem előtt nőtt fel, és akkor most 3 év után látok egy ilyen kész fiatalember. Románia épp akkor váltott a gyerekotthonokról a nevelőszülői rendszerre. Rácz Katalin volt a nevelőszülő. Hello! Elaludt addig, te megvártad, és én mindig meg a mellé vettelek. Te voltál a kedvencem. Nagyon édes gyermek voltál. You were very cute. Akit soha nem lehetett elfelejteni. Show anymore. Show in the film. Amikor hazahoztam, akkor ekkora volt. Ez te vagy? It's you? Nagyon sokszor, ha a gyerek nem tud semmit, vagy nagyon keveset a történetéből, akkor az információhiány az a tudatunkban olyan, mint egy fehér folt, ami hívja az információt. Valaminek ott, azt valamivel fel kell tölteni, és akkor jön a fantázia. És a fantáziával ugye az a baj, hogy azt nem tudjuk a kognitív, tudati kontrollunk alatt tartani, oda bármi betörhet. Jó és rossz fantáziák is. Ugye vagy idealizálhatja a vérszerinti családját, pláne ez akkor előfordul, hogyha az önértékelésével gond van, vagy az örökbefogadókkal való kapcsolata konfliktusos, vagy kudarcos az iskolában, nehézségei vannak a kapcsolatokban, akkor elkezd idealizálni, hogy bezzeg, ha én ott lennék, ott nevelkedtem volna, akkor mennyivel jobb lenne. De nagyon sokszor, pont amikor saját önértékelési gondjai vannak, mondjuk mert kudarcai vannak, vagy nem ismeri előtt a környezete, vagy más miatt vannak kapcsolati gondjai, akkor meg úgy gondolhatja, hogy mindez azért van, mert hát milyen ember az, aki örökbe adja a gyerekét. Az igazi vadnyugaton, a texasi Huntsville-ben járunk. Ez a város arról híres, hogy 9 nagy börtöne is van, ugyanakkor itt végezték és végzik ki a legtöbb halálra ítéltet Amerikában. Ebben a városban él Ellison, egy fiatal lány, aki Covasna megyében született, de aztán Amerikába adták örökbe. A közösségi oldal segítségével hamar megtaláltuk a vérszerinti édesanyját, és megegyeztünk az amerikai fiatallal, hogy kifizetve repülőjegyét elhozzuk őt Székelyföldre, és lefilmezzük az első találkozást. Egy kávézóban beszéltük meg a találkozást. Láthatóan ideges volt, amikor megjött, és azt mondta, meggondolta magát, és mégsem szeretne találkozni a vérszerinti édesanyjával. Nem tudjuk miért.
Azóta törölte magát a közösségi oldalról, és megszakadt vele a kapcsolat. Ha én úgy érzem, hogy nem vagyok jogosult a boldogságra, mert az, akitől az életet kaptam, az engem eldobott, akkor erről le is mondok. Legrosszabb esetben még úgy is érezhető, hogy akkor az életre sincs joga, és hát vannak sajnos olyan pszichológiai kutatások, én nem írom alá, hogy ezek feltétlenül olyan valid adatok, bárhol is kutatták, hogy az örökbefogadottak között még az öngyilkossági kísérlet vagy öngyilkosság is gyakoribb. Újra Bukarestben, de most annak külvárosában vagyunk. Iliana Băsescu és barátai pakolják a Nagy-Britanniából hozott csomagokat. Fontos dologra készül az Írországban élő hölgy. Szülőfalujában, egy Buzau megyei kis településen épít egy modern játszóteret a gyerekeknek, és iskolakezdésre minden diáknak ad egy csomagot. Az ehhez szükséges pénzt azok a fiatalok adták össze, akik a soha el nem felejtett romániai gyerekek elnevezésű Facebook oldal segítségével találták meg saját rokonaikat. Egyébként Románia egyik legszegényebb vidékén, az úgynevezett Bőrögánon járunk. Az 50-es években a kommunista rendszer ide deportáltatta a rendszer ellenségeinek gondolt embereket, köztük sok magyart. Amíg az önkéntesek a csomagokat összeállítják, elindulunk Iliánával a szülői házhoz, ahol ő a 8 testvérével és a szüleivel élt. Neki 6 testvérét adták el külföldieknek a szülei, amíg őt koldulni küldték. Iliana az átélt borzalmak ellenére megbocsátott szüleinek, és édesanyját is kivitte Írországba. Years. 27 év. How many persons were living here? Well, we were 9 children. 9-en voltunk testvérek. 9 children, and when they were adopted. Ebből 6-ot örökbe adtak a szüleim, amikor éppen megszületett a 10. gyerek. Sibling was born. So everybody used to live in this. Mindannyian ebben a szobában aludtunk, mert a másikban nem volt fűtés. Room up, so the only heating and cooking. Itt volt az egyetlen kályha, amin főzni is lehetett. This was the window where we all be. Ebben az ablakban lógtunk egész nap, és néztük a járókelőket.
Mai ții minte? Da? Emlékszel rám? Hol van az apád? Otthon? Vannak testvéreid? Și tu mai ai frați, surori? Nu, mai am doar frate. Acum, dar o să vin să te văd, să-ți dau niște cadouri frumoase. Multe pentru mine. Hoztam neked és a többi iskolásnak ajándékot. Eu să-ți dau cel mai mult. Ok? This is for the bike. Look, that's the bike stand. Equal. Önkéntesek tucatjai jöttek, hogy az iskola melletti telken egy modern játszóteret szereljenek össze a falu gyerekeinek. Van olyan önkéntes, aki Ausztráliából jött el, hogy Ileánának így módon köszönje meg a segítséget. We are in my birth village in Scutelnici, in County Buzău, Romania. A szülőfalumban, Scutelnicsban vagyunk. Ma kezdtük összeszerelni azt a játszóteret, amit az elmúlt hónapban vettem meg a Romániából örökbefogadottak adományaiból. From Romania. Mainly because I used to live in this village. Itt nőttem fel, és soha nem volt egy hintánk vagy egy mászókánk, aminek örülnek a gyerekek. Most adományozunk a helyieknek egy modern játszóteret. Legalább 300-an fogják használni, a legkisebbektől a nagyokig. Összesen nagyjából 15 000 euró. Az örökbefogadott gyerekek kamaszkora sokkal kritikusabb tud lenni, mindenféle külső körülmények nélkül is, de azért az nagyon sokat tud segíteni, sőt a legtöbbet, hogyha az örökbefogadók és a gyerek között nyílt kommunikáció van, hogyha a gyerek mindig érezheti azt, hogy ő bármikor kezdeményezhet erről, hogy ő az ő örökbefogadottságáról beszélgetést, hogy nem kell úgy éreznie, hogyha ő azt mondja, hogy engem érdekelnének, én tudni szeretnék többet, hogy az olyan, mintha hálátlan lenne, mintha elfordulna tőlük. Hát másrészt meg mégiscsak, mivel ez egy elszakíthatatlan kötelék, hiszen a sejtjeiben hordja a vér szerinti szülőket genetikailag, ezért megmarad egy rejtett lojalitás a gyerekben. Úgyhogy ezt nyilván sokkal jobb nyíltá tenni, őszintén beszélni róla és nem ítélkezni, és megadni a gyerek életében a pozitív szerepét az örökbeadó szülőknek is. Újra Izidort látjuk, a Máramarosi Gyógyíthatatlan Gyerekek Intézetének egykori lakóját. Tudom, hogy sok örökbeadottnak nem úgy sikerül az első találkozás a vér szerinti családdal, mint ahogyan azt elképzelte. De eljön az idő, amikor felelősséget kell vállalnod a saját életedért. Nem hibáztathatsz mindig mást, nem merülhetsz el a múltban. Hiába keresed a pozitívumokat, nem tudsz felhőtlenül örülni, mert végig üldözni fog a múltad. El kell engedd azt. Meg kell gyógyítsd magad. Ne engedd, hogy befolyásoljon. El kell kezdened élni a saját életed. A saját kalandjaid, másokat hibáztatva nem jutsz sehova. Hiszem, hogy meg tudod csinálni. Ha célt találsz az életednek és előre nézel.